Viktor doboknál, Kónya Csaba basszusgitár, Námor Csaba koboz, Csarnó Ákos brácsa, jó magam Fehér Zsombor, fúrója és ének. Amikor elkezdtünk ezzel foglalkozni, akkor hát szinte majdnem vasvillával kergettek minket. Nyilván az egyik oldalról is, a másik oldalról meg inkább érdekesen mikroszkóppal nézegették, hogy most mire lesz jó ez az egész. A barátaink nagyjából kitagadtak minket, hogy ilyenekkel foglalkozunk. Az ismerősök, rokonok nyilván látogatták szeretettel a koncertjeinket, hogy majd mi lesz ebből. Hát még annyira nem volt ez. Ez, amikorról beszélek, ez körülbelül 2002-2003, tehát igen, 10 évvel ezelőtt. Ez nem egy ötlet volt, inkább olyan volt, mint egy népmese, amikor az egyszeri ember elindul egy ilyen vándorkörútra, és akkor megtanul mindenféle dolgot, és találkozik a fanyűvővel, a hegyhengergetővel, meg a mindenféle egyéb népmesei elemmel. És hát szerencsére így összeállt szép lassan a kerekesben, egyenlő a Csángó Búgi, Etnofunk, Mr. Hungary, Szent Háromsággal. Szüleink népművészettel foglalkoznak, kerámiával és népviselettel. Innen szívtuk, Zsomborral elkezdtük, hát és végülis ez a zenekar pedig így ötünk terméke, hogyha ilyen csúnya szóval fogalmazok. Aranylemez, platinalemez, fonogramdíj, mindent elosztunk, hát illetve nagyon jó koncertzenekar vagyunk sokak szerint, úgyhogy évi 60-70 koncerttel álltunk mögött. Várjuk mindig a szilveszter estét. Rajtunk kívül a zenénk nem változik, mi annál inkább talán öregszünk. Semmi extra, minden új körülöttünk. A kerekesben nyelven fogalmazva jönnek létre a számok, amiben nem szerepelnek nyilván ilyen staccato, vagy pizzicato, vagy akár itt egy andante legyen, fogalmunk sincs, hogy ezek mit jelentek. Tehát, hogyha hozzánk bejön egy-egy zenész, akkor igazából neki kell megtanulni a mi nyelvezetünket. Kottát olvasni szerintem tök unalmas, inkább könyveket. Sokkal érdemesebb olvasni. Jimi Hendrix gyűjtés, vagy a modernkor egyéb vívmányainak a gyűjtése zenetéren ugyanúgy jelen feladatunkat képezi. Népzene ünnepe címhez ragaszkodva népi dallamból kiinduló számaink lesznek.